Üdvözlök mindenkit, a 2015. október 13-ai feladatsor első feladatával kezdjük. Oldja meg az x négyzet mínusz 4x 21 egyenlő 0 egyenletet a valós számok halmazán. A szükséges elméleti ismerettel kezdjük. A másodfokú egyenlet nullára redukált alakja így néz ki, nullára redukált, tehát valamelyik oldalon nulla szerepel. Erre az alakra lehet használni a megoldó képletet. Fontos látni, hogy a megoldó képletet akkor használjuk, hogyha az egyenlet teljes másodfokú egyenlet, tehát itt a B és a C egyikesen nulla, ezért lehet a megoldó képletet használni. Most állítsuk meg a videót, és próbáljuk meg önállóan megoldani a feladatot. Nézzük a feladat megoldását, ugye be kell azonosítani az ABC értékét, az A-nak megfelel 1, a B-nek -4, a C-nek -21. Itt figyeljünk arra, hogy a B most negatív, tehát a -B akkor pozitív lesz, illetve az A és a C előjele is különbözik, tehát itt ez a mínuszjel pluszjellé fog változni. A műveletek elvégzése után látható, hogy 7, illetve -3 a két megoldás, ellenőrizni is lehet, érettségi legyen annyi időnk, főleg ilyen egész számok esetében, hogy a két megoldást visszahelyettesítjük. Egyébként ugye a valós számok halmazán kellett gondolkodni, ha ettől eltérő halmaz a feladatban szereplő halmaz, akkor a megoldást mindig ezzel a halmazzal össze kell vetni. Összefoglalva a két megoldás x egyenlő 7, illetve x egyenlő -3. A feladatnak egy másik megoldását is megadhatjuk számológéppel. Ehhez a Casio emulátorát fogjuk használni. Ez az emulátor reprezentálja például az 570-est vagy a 991 ES Plus népszerű Casio számológépeket. A megoldó képlet alkalmazásához módot kell váltani, és ki kell választani az 5-ös funkciót, ami az egyenletre vonatkozik. Ezen belül a 3-as funkció, ugye a másodfokú egyenlet nullára redukált alakja, és be kell vinni az ABC értékét. Ugye az A-nak megfelel 1, egy számot úgy tudunk bevinni, hogy egyenlőséget nyomunk, egyébként lehet javítani, hogyha a kurzorral ide-oda mozgunk, illetve a delete billentyűt használjuk. A B-nek megfelel -4, és a C-nek megfelel -21, tehát ha most -22-t írtam volna be, tegyük fel, akkor ezt úgy lehet javítani, hogy visszavisszük a kurzort, és itt be lehet írni a -21-et. Egyébként itt a mínuszjelre a műveleti jelet használtam, nem pedig az előjelet, ez felcserélhető, tehát vagy a műveleti jelet használjuk, ezt a mínuszjelet, vagy pedig az előjelet. Bevisszük a -21-et, nyomunk egy egyenlőséget, már is megvan a két megoldás, 7, illetve -3. Ha valaki a megoldókulcsra néz, akkor láthatja, hogy a megoldókulcsban semmilyen részlet nincs arra vonatkozóan, hogy hogyan kell megoldani az egyenletet. Tehát ha valaki kitalálja a megoldást, akkor is maximális pontot kap, vagy pedig, ha számológéppel számolunk.